Na, folytatódik a kaland. Üdv a Roxfortban. Ó, már 11-es szintűek vagyunk. Innentől kezdve nincs megállás. Nem is tudom, hogy hol hagytuk abba. Itt a szükségszobájában. Igen, itt akartam még megnézni, hogy miket tudunk készíteni. Félix Felicishez még nincs meg minden. Ez semmink sincs. Ez pedig szerintem nem baj, hogyha készül egy-kettő. Nem tudom, hogy lehet stackelni, mert nem lehet stackelni. Ez a kis healing potion. Ami nagyon jó, hogyha csata közben. Szuper. Illetve növényeket is lehet csinálni, talán van már hozzá egy-két összetevőnk, de mondjuk ez biztos, hogy nem fogjuk megvárni, nem is tudom, hogy ez mire jó nekünk. Az is valami kis gyógyító cucc. Tovább, mert valahol a repülés óra közben, illetve után maradt abba szerintem a dolog, ami azt jelenti, hogy újból seprűre szállhatunk, vagy mehetünk a fő küldetések felé. Focus Potion-t kell csinálnunk. Jó, ez még odébb. Menjen a fő küldetés, nézzük. Jó, nem is vagyunk messze. Meglettek ugye a kis lapok a könyvünkhöz, és szerintem ezen a vonalon kell tovább haladni. Nem érzem úgy, hogy teljesen biztosan jó helyen vagyunk, lejjebb kell mennünk, ugye? Úgy. Én erősen bízom benne, hogy majd a játék egy pontján azt fogom érezni, tudom, hogy hol vagyok a Roxfortban, de jelen pillanatban ez még legkevésbé sem tűnik így. Most este van, hogy ilyen csönd van, de valószínűleg igen. Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Sokan nem zavarnak azért minket, úgy látom. This way. There's a secret passage just here. Na végre! Titkos átjárók, titkos alagutak. Ezt is nagyon vártam. Főleg majd a pupos boszorkánynak a szobrát, amiben, vagy ami mellett el tudunk indulni a mézes falásba. Egyedül mentem be. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. Revelio. With my sister, Anne. She loved that infernal game. Nem jó. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous. Akkor ezzel kell majd fölmennem, az unidentified. He never confides in anyone. Pénzenyém. Cuccokkal vissza a szükségszobájába, és akkor ott kiderül, hogy mit is rejt.
I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Hoppá. Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Hát ez veszélyesnek hangzik, mégis hívogatónak, de nem fogok itt nagy ellenállást It tanúsítani. sounds like a dangerous Ha végre spell. You tanulhatunk sound like egy-két Ominous. He frowns upon using forbidden tiltott spells. átkot. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. Ebbe benne lennék. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Easy beasy. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Confringo and candelabras. Az igen. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendiary. Ez Nice fogja work. pukkangatni a pókokat majd, vagy a It's a bármiket. tad hot. You're getting... That's it. Most nem is kell sokat várni, I hogy think újra I've got it. töltsön. Well done. Szuper. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, Csak azt nem I mondd, hogy didn't tőled tell fogjuk Anne and megtanulni Ominous majd a about every one. Haven't been here in some time. főbejárókat is. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Mivel jó eséllyel fogunk rankó kis varázslatokat tanulni Sebastian barátunktól, talán most az igazat You must mondom. promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic.
Ancient magic. Bam, bam, bam. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. És új eskü. When I head to Feldcroft, Nem I'll fogom send you elmondani an out. senkinek. Viszont azt hiszem itt egy kicsit variálnunk kell. Ezt ide rakjuk. Ez volt lent. Ez pedig felülre kerül inkább. Incendio! Accio! Expelliarmus! Hát elindultunk egy irányba, amikor remélhetőleg jönnek a jobbnál jobb varázsigék. Csak el ne felejtsem, hogy kéne bejönni. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Csak Did you escape from beszéltünk, the picit Undercroft? lopottam is a kedvéért. How did you get in there? Szerintem bevédjük most még. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I Beneszarja a need to. kapua. Igazgató barátja. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Accio! Hogy nem lehet pufogtatni az embereket. Ennek nem örülök. Might some kind soul help me? Na nézzük, mi a kövi. Sőt, szerintem... Hol vannak a... Vannak új talentpontok. Egy. Nézzük, mik vannak a Dark Arts-nál. Stupefy. Még szerintem nem is tudjuk, hogy tudjuk, mert a Stupefy tudjuk. De nem. Nézzünk csak ide, valahol voltak még jók, amikre talán érdemes. Ezt néztem a múltkor. Meg ez tűnik nagyon jónak. Expelliarmus! Confringo! Azaz. Only a new student would help me with my sad predicament. Viszont volt valami, hogy van valami side quest. Nézzük. Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. A korahiszt is Myrtile, ha jól értem. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoil sports.
Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Gobstone Only if játék, you ez még a lose, régi which I never do. Harry Or Potterekben at least sem annyira not jött be. often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Nem, azért ennyire még nem megyünk el gonosz Rather an irányba. overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Ó, épp egy jó kis 5 évesre van szükségem. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Forever alone, kislány. Van még egy quest, csak lejjebb egy picit. Vagy... Room of Requirement. Nem arra vagyok kíváncsi, nem? Ó, mennyi? Wingardium Leviosa. Azt viszont... kimondottan meg szeretném tanulni. Ó. Most nem is a Leviosa órára megyünk szerintem. Revelio. Hát valahogy még nem vagyok megbarátkozva, azt hiszem ezzel a térképpel és a küldetésekkel, mit I vagyok was itt jelen. hoping to see you. Na minden esetre, You're back. Finally. hozzuk a papírlapokat. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? Többet tudok He was meg a a student Roxfortról, meg a here long ago. szellemekről, mint a Anyway, he told me about professzor. a Én secret cavern. pár nap alatt, mint a I went professzorról there, leszek and right évek. next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You Tapasztalatával a found the hátam mögött. pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not Remélem a titokkamrájába is surprised? le lehet majd Shall we? surranni. I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham.
I look forward to meeting Ó, a him. profil megyünk vissza? How Akkor did a... this jackdaw get the pages from the book? Evidently, Hogy is Peeves stole hívtuk them, tegnap? and Jackdaw stole them from him. A nagy festmény, nem is emlékszem, hogy kihez sikerült hasonlítani. To think it was beneath us all this time. Hol az emberünk? This looks promising. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Nagyon csini ez a ruci egyébként még mindig. If only you were here to see this. Na? Jó Hello, napot! Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock, should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you.
Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. De 4 Shall we have a emberkétől fogok look? kapni valami kis képességet, feltételezem. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Ez a pagoly torony. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Ja, Hogsmeade. nem. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find Akkor you at the see you tower there. as soon as I can. Until then, Kíváncsi vagyok. be careful. And do not tell anyone where you're going. Feltételezem, vissza kell járkálni majd ide is folyamatosan. Az nincs közel, de legalább úgy tűnik, hogy messze van. Revelio. Mit tud ez a kis hely itt lent? Majd lehet ez lesz a vége. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. A figet jól lent hagytuk. Viszont ha megyünk olyan messze, akkor nagy valószínűséggel szükség lesz valamilyen járműre, amivel oda eljuthatunk. De a tegnapi napnak köszönhetően sikerül kijutni a Roxfortból. Akkor már pattaltunk is föl a kis tüzes végűseprünkre. Juhú! Oda is föl lehet menni vajon? Mármint a domb tetejére. Én nem tudom, miért mondták a játéknak a bemutatóján, hogy leginkább csak a földhöz közel lehet majd repkedni a seprűkkel, főleg az elején. Hát itt rettentően magasan vagyunk. Még itt följebb már nem enged. Most. Ó. Egy orrontó furkász. Revelio. Ez kajak mind be lehet járni? A füst, ami onnan jön, ez a vonat? Lehet vajon? Ott áll be a vonat pont. De jó. Ez baromi nagy ez a térkép, vagy ez az egész hely. Tehát biztos, hogy van valami határ. De ha van is, így is úgy is kurva nagy és nagyon jó. Ott a torony.
Bemenjünk a fák közé? Miért ne tennénk? Felnőttek vagyunk, senki nem tilthatja meg. Azért már biztos vannak olyan szörnyek, amik hazavágnának pikba. Na jó, remélhetőleg hoz majd erre az út később. Ellenségek. Valamint egy poppor. How nice to see you, my young Állomás. friend. Jó estét, nem tudom ki köszönt. Over here. Na nézzük, mit rejt ez a torony. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And Hello, hello. I'd suggest we use the disillusionment charm here. No Mindenkinek, aki itt sense in van announcing közben. our... Revelio. Itt mi nem fogunk ám lopakodni, nem tudom, hogy a Quickly now. kis karakterünknek miért volt ez a terve, vagy mégis. Jó, ennek biztos oka van, hogy ez az erős javaslat. Nem lehet még... meg kéne vennem szerintem azt a fejlesztést kellett volna megvennem, ahol össze lehet állítani a különböző szetteket varázslatokból. Egyelőre még csak változtam be. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Én nem is tudom a Petrificus Totalust még. Ne viccelj már velem. Tudnom kéne? Nem, hogy szivatsz? Most elhoztál úgy ide, hogy nem tudok egy varázsigét. Amit tudnom kéne a küldetéshez. Vagy most hol megtanulni? Hát jó. Ez is egy módja annak, hogy bekopogjunk. Ez... nem, ez megvan. Hoppá. Nem kell itt lopakodni. Revelio. Mégiscsak az ősi mágia bűvölői vagyunk. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Csak meg kell vizsgálnunk a tornyot. I will draw blood.
Na jó, kicsit ezt át kell állítani, mert... Why can't I hack it? Incendio. Potato. Incendio. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Ez? Revelio. Let's head inside. Looks like we found the entrance. De hogy megyünk, hát itt szerintem még Can't ele imagine vagyunk the goblins know mindenféle about the trials. földióval. locked. Így van. Itt is, vagy ez bent van? An Bent unlocking van. charm. Very Yes. handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Van még idő Petrificuszt Revelio. tanulni. Mindjárt. Hát, ez az egy gallal lehetett I volna. wonder who this is. Legalább 2 With 0-val robes több. like that, it could be anyone. Nem az emberünk a festményről, aki elküldött minket ide? Na nézzük, mivel tudunk átöltözni, hogy kicsit kevésbé tűnjünk. Cirkuszi varázslónak. Egyszer, ha már van egy kis extra, amúgy néztem, ez a szemüveg, ez egy drop volt, amire beszélgettünk tegnap, hogy ugye lehet különböző droppokat szerezni. Na jó, felvesszük. Játék stream nézése közben. Ezt fel kellett volna mennem megnézni a szükségszobájában, ráadásul Legendary. Na majd. Revelio. Pénz. Welcome Spence. to Sanvakar's Tower. Ez mi volt? Ez sok pénz volt? Vagy csak én nem figyeltem? Oh, hello. Hello, Professor. Se nézz a szemüveg. Did you say Sambakar's tower? I did. Ma Professor tetszik, tényleg Bakar is a tetszik. keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry.
Revelio. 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 I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. That must have done something. Best have a look around. Hang az van, csak a mikrofon van kikapcsolva. Semmi érdekes nem hangzott el, csak... első próba irányába megyünk, és... Revelio. megpendítettem, hogy milyen jó lenne, hogyha egy magyar mennydörgőt kapnánk. Nekem gyanús, hogy nincs hozva. És veled meg majd fájtolni kell? Na nézzük. More traces of ancient magic. Something must be different. Revelio. Ló, sokan vagytok. These are never a welcome sight. At least I know what to Na, expect gyere. this time. Accio. Protego. Ellene nagyon jó volt a kapitulátus, mert kipattintotta a kezéből a... Nem. Ó, melyik volt? Ne viccelj már. Aha. Kipattintotta a kezéből a bárdot. Expelliarmus. Protego. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Confringo, meg kapitulátus, ez büntet nagyon keményen. Incendio. És merre tovább? Revelio. Nem szeretek választani, amikor sok irányba lehet menni, mert mindig kicsit az az érzésem, hogy tuti van valami, amit kihagyunk. Accio. Mi menő, hogy modi lettél? Nem mintha itt nem tudnám én lemoderálni a dolgokat, de gondoltam.
Milyen jó, ha valaki szól, hogyha nincsen hang. Hey. Revelio. Ezek a szírszarok, amiket ad. De most tökre ide bejöttem, de... Halló? Jó napot! Incendio. Confringo. Semmi, tényleg? Incendio. Confringo. Incendio. Lehet, hogy még csak a másik irányba kellett volna indulni, vagy... Ó, ez az előbb nem így nézett ki. Accio. Ez a doboz tuti nem volt így. Jó, hogy nem. Esetünk el. Csak hogy lássuk, hogy itt mi történik. Nem igaz, hogy ezt nem lehet bővíteni. Ó, átmentünk nagyon csinibe. A kicsit csini, ez meg a nagyon csini. Ezért jobb lett volna eladogatni mielőtt. Unidentified item. Le is lehet menni, aminek nagy valószínűséggel van jelentősége, úgyhogy lehet, hogy erre kell próbálkozni. Aha, nem. Revelio. Kettőből 0. Itt volt még egy valamiféle kis What have the bejárat. keepers planned for me? Ha. Vagy jól le fogok esni, ha nem vagyok elég gyors. Kétszázasat nem akarok eladni, ez pedig hiába nem elérhető, még nem tűnik túl. Mennyi dolgom lesz a szükségszobájában, már most látom. Tehát akkor mégiscsak abba az irányba kell neki rendülni. Incendio. Akkor vissza az De most megint fönt van ez a torony. Jó, akkor valami történik, mikor ott valamit csinálok. De lehet ki víz, most készültem úgy, hogyha nem jó a vízkit, akkor is mehessen a játék. Ó, ne szívas már, hogy aktiváltam ezt az előbb, így.
egészkor menjen egy kvíz. Jó, az még egy pár perc, addig remélhetőleg. Azt is sikerül megfejteni, hogy mi a bánatot kell itt csinálni. Jó, igen, itt már voltam. Revelio. Akkor az is lehet, hogy csak ebbe az irányba kell jönni. Hát ott mutatja a térkép, hogy erre kell jönni. Valahol lent, tehát lent is voltunk már. Jobban örülnék egy magyar mennydörgőnek, mondom őszintén. Avagy... Revelio. Nem. Nem, nem és nem. Értem én, hogy valami aktiválva lehet. Ó, ott kell mögül mennem, ne csináld. Na, tudtam már meddig is. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Na. Incendio. Accio. Confringo. Not making this easy on me. Revelio. Oké, ez még semmi. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Megnézzük, mi van azért a kapuban, aztán utána lehet tovább menni, csak kíváncsi vagyok, ha már... Vagy ez... semmi? Ugyan odahoz, ahova fönt mehettem volna. Seems I ought to explore this archway from both sides. Ugyanaz a hely mind a két oldalról? Accio. Mi fog engem oda vinni? Ez What did itt a that burst of magic change on both sides of the archway? 40 milliós Something must be kérdés. different. Igen, valahogy akkor úgy kéne megoldani, hogy...
Bízt vissza. Gondolom én. Onnan tudok fölugrani, vagy esetleg onnan is. Én átjöttem ezen a francon. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Accio! Nem rosszak ezek a logikai feladatok, de azért én inkább puffogtatnék. Ha? Jó. Most kell oda fölmennem, mert most már van egy kis forog, ami oda tud húzni. Csak rossz helyre raktam a bármi csodát. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Elméletben már megvan. Remélhetőleg itt marad, amikor majd most visszamegyek, csak oda kerül az a kis átjáró, vagy mi az, híd. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Hát ott volt a híd, most hova lett? Ja, hogy azt csak láttam a másik oldalról. Jó, akkor nem az a lényeg, hogy átmenjek, az is fontos, hogy melyik oldalról megyek el. Na, hát már is megvan. I'll never get used to these floors. Revelio. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Hát, ha van kedvetek játszani, Confringo. én szeretek játékot tartani, úgyhogy gond nélkül. Incendio. Protego. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Hoppá. Confringo. Accio. Na, ne viccelődjünk egymással. Incendio. Confringo. Protego. Bár. Confringo. Accio. Expelliarmus. Adok egy utolsó próbát a kvízkitnek, de most készültem úgy, hogy ha esetleg az tényleg ma sem működik, akkor biza van másik opció is a kvízre. Na, nézzünk egy rövid Harry Potter kvízt. Remélhetőleg ma már jó lesz, ha nem, akkor váltunk egy másik verzióra. Kezdünk egy, legyen mondjuk 3/2-es nehézségű, legalábbis általam úgy bekategorizált játék. Elvileg megjelenik hamarosan a képernyő, ha nem lesz jó, akkor írjatok létszi rögtön, ha nem tudtok kattingatni. És akkor megyünk a másik verzióra, ami már volt egyébként korábban sokszor, ha nem is itt Twitchen, de játszottunk már azzal a kis szoftverrel. Elvileg kéne működnie gépen is, ugye lehet
kattingatni, telefonon meg a kis kvízkit ikonra kattintva hozza föl a kérdéseket választ lehetőségekkel együtt. Na, most jelennek meg az első kérdések. Nézem én is közben akkor most kattintható, nagyon jó. A célpontot megnövesztő varázslatot hogy nevezik? Positeo, Terego, Reducio vagy Renervate? Ezek szerint működik, mert én tudok kattintani a képernyőn, úgyhogy bízom benne, hogy mindenki más így van vele. Itt most varázslatok fognak érkezni. Egyébként nagyjából szerintem az összes kérdésnél az lesz a feladat, hogy a definíciója alapján határozzátok meg, hogy melyik varázslatról van szó. Ez a Basiteo, igen, a Reducio az talán pont az ellentéte egyébként ennek a varázslatnak. A 4. részben egészen biztosan használta Mordon professzor, amikor a kis, ott még kicsi, majd később nagyobb pókot bűvölte el, és Ronnak nem okozott túl sok örömet ezzel. Látjátok az aktuális állást. Igen, Mordon egyenlő kupor, legalábbis a 4-es könyvből és filmből készült kvízben. Na, megyünk tovább, következő, második kérdés. 20 másodperc. A célpont lábát megbilincselő bűbájt úgy hívják, hogy a locomotor mortis immobilus, carbunculus vagy pedig everte statum. Most nézem, hogy a képernyő meg ráadásul számolja vissza előttetek, akik játszotok, a pontokat, hogy ugye honnan indul lefele, és az adott pillanatban kattintotok, akkor meg fog állni majd bizonyos pontszámnál. Na nézzük, a helyes megoldás a locomotor mortis volt. Igen, a lokomotorral önmagában szerintem talán még mozgatni is lehet tárgyakat, nem is emlékszem rá. Ugye az immobilus az megállítja az aktuális mozgást, ezt használta például Hermione a tündérmanók ellen Lockhartnak az óráján, valamint szerintem akkor is, amikor zuhantak lefele a 7. film valamelyikében a Gringottsban, és ott ugye megállította magukat, nehogy szörnyet halljanak. Carbunculus az nem emlékszem a második kettőre, helyes megoldás a locomotor mortis volt, kíváncsi vagyok, hogy ki az, aki eltalálta, volt jó megoldás. Fúriafűznél is azt használták? Lehet, elképzelhető, arra nem is emlékszem. Captain America az első helyen jelen pillanatban, van itt mínuszosunk is, úgy látom, de ezen még lehet azért javítani. Na nézzük a következőt, figyelj, konfúziós bűbáj, amely összezavarja a célpontot, oppugno confundo, sectum sempra, vagy pedig densaugeu. Mindegyiket használják a könyvekben, filmekben nem mindegyiket. Mondjuk azért ez egy elég beszédes varázsige, valljuk be őszintén, úgyhogy ha csak mondjuk hangzás alapján akar tippelni az ember, akkor is jó eséllyel eltalálhatja. A helyes megoldás, most már felfedhetem, megjött az engedély, a konfundó volt igazán, így van, 3-ból 3 jó válasz született, ugye ezt használta például Hermione 5 éves korukban, igen, amikor Ron is jelentkezett a Quidditch csapatba, és az ember, aki ugyancsak őrző pozícióra pályázott, ugye Hermione egy kicsit megpiszkálta, akkor volt, hogy összejött Ron a Lavender Brownnal, és nem emlékszem a fiúnak a nevére, de majd eszembe fog jutni, ugye ő vele büntette kvázi Hermione Ront. Cormac volt, igen. Következő kérdés. Ahogy nem néztünk pontokat, nem baj. Apró tárgyakat lő ki a levegőbe, például Hogwarts orrába is Lupin a rágógumit ezzel pattintotta be. Exluk Hobbs, Mortsmorde, Anapneo és Deprimo. Igen, az a fognövesztő volt, ami a Malfoy eredetileg a Harryre akart lőni,
de ugye összetalálkoztak félúton a varázslatok, az neveztette meg Hermione-nek a fogát, aztán amikor elment Madame Pomfreyhoz, hogy ezt visszahúzza eredeti méretre, akkor szánt szándékkal egy picit később szólt, mert ugye Hermione úgy lett bemutatva a könyvekben, hogy viszonylag nagy lapátfogú kislány volt, és ezen a ponton meg ilyen normál méretűre tudta visszazsugorítani, az eredetihez képest is kisebbre a fogait. Na, picit változott a első-második helyen lévő aktuális Ja nem, ez csak erre a kérdésre vonatkozott, nem, első-második hely egyelőre még mindig maradt a sorrend. Nem örültek. Igen, azt mondta, hogy a szülei nem engedték neki korábban, hogy ezt csinálja, és ugye az ő jóváhagyásuk nélkül csinálta. Stupor, mint kábító átok hatását megszüntető varázsige, vagy a relaxó, a stimula, a redukció, vagy pedig a salvio hexia. Nem utólag nem örültek neki, hogy varázslattal oldotta meg, hanem eredetileg nem támogatták. Egyébként alapvetően igen, így volt a sztori, hogy varázslattal kicsinyítse le a fogát. Lévén ugye fogorvosok voltak a szülei. Ezt többször használták egyébként, igen, ott például az Álmordont, ugye Varti Kuport a stimulával térítette magához, miután kiütötték, de volt még a 4. könyvben 1 vagy 2 olyan szituáció, ha jól emlékszem, amikor használták magát a stimulát. A végső eredmények pedig úgy néznek ki, hogy Captain America-t az első helyen 83 000 ponttal jár a gratuláció, legalábbis a kis konfetik, még a kezeket nem raktam be, még a kis barátokat nem hívtam el, akik tudnak tapsolni, de majd ez az effekt is bejön. Veki a második, Dori pedig kemény küzdelemben a 3. helyen végzett, nem sok kellett ahhoz, hogy libbenjünk a pluszpontok oldalára, de majd legközelebb ez is meg lesz talán.